évvel ezelőtt, amikor először léptük át az iskola kapuját, még nem gondoltuk, hogy ilyen gyorsan elrepülnek az évek. Első osztályosként szorongással, félelemmel, de ugyanakkor kíváncsisággal indultunk neki az iskolás éveknek. A tanítónéni szava, a türelem, melyen kezünket fogták, még a felső tagozatban is elkísért bennünket. Aztán az ötödik osztálytól az új tantárgyakkal együtt új tanárokkal is megismerkedtünk. Emlékezetesek a matematika órák, amikor már eltévedtünk a számok világában, tanárnéni bebizonyította nekünk, hogy ez is egy szerethető tantár. Élveztük a történelmi órákat, ahol tanárbácsi sok humorral kiszerezve próbálta elmagyarázni nekünk a történelem fejleseményeit. Szívesen emlékszünk majd a testnevelés órákra, ahol mindig kísértük a játékot. A földrajzés kémia órákra, ahol rácsodálkoztunk egyet kísérletre, vagy jókat nevettünk saját magunkon, ha nem tudtunk tájékozódni a térképen. Hálásan gondolunk majd vissza a magyar órákra, ahol az írás és olvasás tudománya mellett megtanultuk, hogy hogyan fejeztük ki gondolatainkat. Ugyanilyen jó értés fogal akkor is, ha a többi tantárgyra gondolok. A biológiára, az életre, az angolra, vagy a fizikára, ahol tanárnéni a humorával és a felejtetetlen kísérletekkel bárkivel meg tudta szeretetni a fizikát. Minden héten izgalommal vártuk a számítás technika órákat. Amikor tanárnéni kinyitotta az ajtót, mi bezúdultunk a tanterembe, néha pedig elkalandoztunk az internet világában. Ezért kell köszönetet mondanom a magam és diáktársaim nevében, a sok türelemért és segítő tanulásért, amit értünk tettek. Hisz tudjuk, hogy nem volt mindig könnyű velünk, de ennek ellenére tudták azt, hogy minden szájrendítás és tiszteletlenség időben megváltozik, és ez a sok szép, amiről beszéltek, és amit tanítottak nekünk, egyszer majd a tulajdonságaink közé fog tartozni. Ezért arra kérem kedves tanárainkat, hogy maradjanak meg emlékezetükben a szép órák, közös kirándulások, betélkedők, versenyek, és csak erre emlékezzenek. Minden elmúlik, mint az álom. Erre, mint a vándorlás. Csak az emlékezetek.